Vivi, szia! Jövünk! Hát ez gyönyörű! Oda beúszunk, oda a kis szigetre, Petya! Oda bemegyünk a szigetre! Ó, de gyönyörű! Rámpán nem egyébként. Oda bemegyünk a szigetre. Hogy? Nem tudom, hogy Budapesten, hogy kiabálsz, hogy Ferencváros, Ferencváros. Külföldön ismerik a tavit. De jó helyen megyünk. Ott van Vivo. Itt van Petya, ássa a homokvárat. Ott van egy kis sziklakúp. Ott. Csak én nem vagyok rajta egy videón sem, úgy élvezem. Te, oda be kéne húzni. Most jönnek vissza. Na így megtartod? Megtartod. De ragd már le azt a csomagot oda. Itt foghatom? Igen, és tartsad, csak jó, így. Jó, jó. Na viszem a szuszkodat. Oda meg kéne úszni, Peti. Kettről oda, szigetre. Hát én beúszok oda. Hogy leégjem. Itt jöttünk le. Most jött itt a lépcsőről, őkért megengem, hogy lefényképezem. Visszaveszem a Petit, ahol megkeresem. Lehet, hogy elvitte Petit a víz. Hello! Hello! Itt jön Zoli is már a vízbe. Ott van a sziget, a Peti és a Zoli el akar oda úszni. Ott fűbik, menj! Menjél be, Peti, Zoli! Peti és a Zoli együtt vannak már, Peti is megy a Zoli után. Hát, ez ilyet, ilyet az ember egy életre körül, ha egyszer lát, amilyen van. Fogoskáznak a két farkas gyerek. Itt hadd el Petike. Kergetik egymást. Peti, nyugodt, és benne van a sárba, most jönni a felét. Zolit meg elviszi a hullát. Ilyen sokat fizetnek, csupa ilyen csúcsot van, és itt fűzöznek az emberek. Vastan, de nagyon jó. Gyere, menj majd mindjárt, menj ide, és aztán utána betetszik. Így leveszik. Ugrik utána,
Egymás mellett vannak már mind a kettő. Jönnek már ki. Hát ez nagyon csodálatos. Ez egy életben sokszor nem látja az ember. Vége. Nagyon jó sikerült minden. Gyere, Vivo! Bemegyünk oda a szigetre? Persze.